Rendben. Szevasztok! Csá! Üdv a csatornán! Hello! Szevasz, Bence, mi újság? Sziasztok! Én is köszöntök mindenkit itt. Ó, tudod mit? Minden rendben. Ma valami nagyon jó feladatot fogunk csinálni, ugye? Mondd nekem. Igen. Mondd nekem, hogy valami nagyon jót. Annyi, hogy belőttem megint a fészkemet, szuper módon, hogyha már egyszer van szuper stúdió, akkor legyen ez is. Bence annyit elmondott nekem, hogy igazából nem sok minden, csak annyi, hogy mellé küldetéseket fogunk csinálni, és ma ő találta ki a projektet. Igen, megcsináljuk a maradék 4 darab mellékküldét, és utána a következő részekben már főküldetni fogunk. Én a szokásos MTZ-be jövök, 12-21-es, agyon van pakolva minden szarra, láthatjátok. Hát az ki van maxolva rendesen ez a bőrda. Hát ez ki. Hát csapjuk neki. Én meg megyek szóval egy... előző részben mondtuk, hogy nem lesz több traktorozás, csak az érés. Azon a dupla kerék az jól néz ki egyébként. Köl is rá, úgy érzem. Na, és akkor először most hova megyünk? He, more? Először most lemegyünk a map aljára. Aha. Ugyanis ott van egy Fallenblick nevű küldé, amit hát annó jól nem csináltunk meg. Egyszer csináltunk ott egyet, egyszerre kellett volna összeszedni mind a kettőt, mi? Hát igen. Hát egyet vagyok. Vittünk le a mappa aljára. És én azt hiszem, azt a küldét mások is fel lehet venni, hát nem, azt csak ott nem lehet fölvenni. De várj, várj, more! Megkotlott a verda. Az a komoz, az érzem, hogy ez nem lesz egy jó... Nem lesz egy jó omen. Direkt beválasztotta nekem egy ilyen kotlagépet, mi? Úgy, mint te a tátrát. Az mennyire OP volt? Ne vicceljél. Le. Rettentően OP volt. Egyébként én mikor leteszteltem, nálam erősnek tűnt az a kamoz. Igen. Igen. Lehet, hogy nem muszta. Jó, egy... én a 8 gangos váltót tettem bele. Aha, meg lehet nem muszta egy 200 kerekű izét. Pautkocsit. Nem kell volna fordulni balra? Nem, ugye? Nem. Tudsz mindent, jó van. Én itt tudok mindent. Oké. Okay. Jó van, gyerekek. Úgy érzem, ma egy sima küldetés lesz. Figyelj, egy darab borulás nem lesz, ugye? Nem tudom. Ma nem fogsz bookfencerni egy 40-et az MTZ-vel. Nem tudom. Igaz, tényleg annyi hátránya van, hogy nagyon-nagyon-nagyon fejnehéz. Ugye a homlokrakodó miatt. És azzal most meg még van egy plusz daru is rajta, szóval. Azzal fogunk daruzni? Igen. Egyébként le kellene nyitnom az oldalait ennek a... Hallod? Ez mi volt? Pirosan világít a... Ez a Diffy-nek a jele, és damage elődött a gépem. A váltó. Túlpörgetted a Diffy-t akkor. Ó, a szeme álljon meg, hát ez egy örület. Túlpörgettem. Igen, mert amiben nem always a Diffy, azt túl lehet pörgetni. Aha, jártam. Nagyon jó. Ha boldog vagyok, még nem is történt semmi velem, de már sérültem. Van nálad 2000 elvittás pont majdnem. Jó van, oké, de... Egyébként, hogyha így mondjuk sérültem valamennyit, így romlik a tulajdonságai mondjuk a váltónak? Most a váltó kapott, ugye? Igen, a váltó kapott, aha. Akkor előbb vagy utóbb, igen, fog romlani. Mondjuk még mindig van egy ilyen 80%-on, gondolom akkor annyira még az nem domináns. Akkor nem, 40 környékének az érezhető lenni. Egyébként basszus, kommentreagáló, azt beszéltük, hogy kommentreagáló lesz, azt nem készültünk fel, hallod? Hát, igen. Még előszedhetem a telefonomat. Majd figyelj, amikor rakodsz, jó? Akkor reagálok a kommentekre. Reagálja akkor. Egyébként valaki... Ez most meg nem kanyarodik, hát valaki írta egyébként, hogy az eső, az befolyásoló tényező. Igen, azt láttam. Hoppá, és mi a reakció erre? A reakció annyi, hogy ugye az eső az ilyen talajt, mint ami most megyünk, ez a kemény sár, nem fogja megváltoztatni. Aha. Viszont ami sár, meg az aszfalton halál lesz.
Tényleg? Tehát aszfaltra fölmegyünk esőbe egy Mattajőrrel, ami alapbújszor az aszfalton. Hát ott kérem szépen ott Tokyo Drift-ezni fogunk. Gyök kettővel körülbelül. Az igen. Főleg a pótkocsik miatt. Hát akkor ne essen az eső, ugye? Esett az eső. Ez plusz kihívás. Szeretjük amúgy a kihívásokat. Előző részek is jók voltak, az a dupla pótos faszállítás, ugye? Nem volt annyira bonyolult. Semmilyen. Bonyolult. Bonyolultnak mondjuk nem volt bonyolult. Ja, tényleg. Nem azzal volt a baj, hogy nehéz volt kiszámítani, hogy mi történik. Úristen, miért hoztam egy olyan pótot, ami halad olyan, hogy még a végig van kerék. Egész, mit tudom én, négy sorban van kerék. Hát, látom. Ugye benn van egy ilyen katonai pak. Aztán mit kell ezzel vinni be hozzá? Trailer pak, hát melyik trailert hozza ki, természetesen azt. Ezzel izét tudnánk, aranyat, vagy nem tudom. De le lehet nyitni az oldalát, lehet, hogy le kéne nyitnom. Jobb lenne a légellenállás, mert nagyon megyek aztán, akkor nehogy az legyen, hogy visszafog a levegő, nem gondolod? Szerintem ez a veszély nem áll fenn. Ej, more, nem megy az a kotla. Hát mi van már? Ennyire rossz benne az alapváltó. Nem az alap van benne, a hatos, hatsebességes. Vagy hát hányas, vagy melyik volt a második legrosszabb. Én nem tudtam megvenni a nagyon jó, tehát ez nagyon gyér. Menjél már, na. Tudjad neki. Ez az. Na, mindent megvincselek, baszki, csak azt mondod. Kéne. Ez az, toljad neki. Hát a nyolcgangos váltó, avval, amit én próbáltam, nagyon, nagyon hasított a gép. Hát ez nagyon-nagyon gyenge. Pedig gumit raktam rá jobbat, de azért annyira, annyira OP-re nem akart ugverni a figurát. Tök van, azt azért jössz te. Aha. Ha nincs sár, akkor azért elboldogul. Meg egy, lehet, hogy ez a felraktad ezt a felépítményt? Fel. Ja, mert ez az rohadt nehéz lehet. Ne fékezz, menjünk! Miért nem kanyarod? Keresi a sebességet. Dubd a fákat, tessék. Na? Hopp, az a gumifa volt. Visszaugratott egy kicsit. Na, most ezt még elfogtam a helyet, mi? Meg még be is álltam ide. Ha számolgatni kell, nem olyan könnyen megyek. Gyere csak nyugodtan. Próbálkozok mindenbe belekapaszkodni. Rossz. Menjünk. Hát lehet, hogy egyébként ez a pót, ez nem tesz jót. Hát ennek milyen sorlódása lehet egyik kerékkel? Összesen várjál, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Körülbelül nálam amúgy a harmadik tengelytől nem forognak a kerékek. Az jó. 8. 8 van egy sorba. És van 4 sor, hallod? Annyi kerék. 4 sor kereked van. Igen, 4 sor kerék és 8 van egy sorba. Hát ez cirka 32. Semmiség. Jó, more. Kellett ez nekem. Várjál, van egy kis baj. Ezért volt. Sötét kezdett lenni. Júj, valaki írta egyébként, hogy legyen sötét. Na most akkor ez nem az ő napja volt. Még lehet este. Még lehet, igen. Hát de ha túl gyorsan végzünk ezekkel a projektekkel, akkor nem lesz, nem? Ugye, szerintem egy óra alatt bőven meg lesz az amúgy. Persze. Akkor túl könnyű. Szólj, ha megvárjálok. Hát küzdök ám, megyek. Csak nem tudom eldönteni, hogy most lóba menjek, diffivel, vagy automatában diffi nélkül, mert egyik se a legideálisabb.
És az, belenéztél az előző részünkbe, hogy milyen profi voltunk? Bele, végig rögtön. Én, amíg csináltam a stúdiót, azt írtam is neked, az ment. Ja. A háttérbe. Hát, én is rögtem végig. Meg főleg, amikor így már kezdted így elveszíteni a hitedet, aztán ilyen melankólikus lett a hangod egy kicsit. Hát tényleg ott egy büdös bogár úgy izélte ott a földön, hát Ja. Nem hiszem el, visszaugratok. ez kicsit nyomasztó volt. Ezt az MTZ-t meg kell volna próbálni úgy, hogy nem rakod rá a dupla kereket. Jó ment. Körülbelül 4 kanyar bírt ki. És már elkezdett megdőlni. Igen. Én meg kipróbáltuk ám, srácok. És Büdös Bogár 2.0 volt. Az első kanyar után, a második kanyar után feldőlt. Igen. Csak most ezt még annyira is tudtuk volna visszaállítani, mert... kicsit nehezebb. Éj, ez a kamasz. Egyébként írtak egy csomó járművet, hogy mit próbáljunk ki. Csak az a baj, ennek a 80%-a nincsen mód. Nincs hozzá mód a játékban. Ugye? Nem tudom, azt látta, de... Itt van egy küldetés, Dikaz. Dikaz, ezt jövünk megcsinálni. Ja? Nem, már megint néző, megint sebződött ez a kurva váltó, hallod? De ott állj meg szerintem. Mi ez? Jó, vagy jó. Várj, lemenjek? Ne, hát... Föl tudsz jönni. Le kellene tolatnom, nem? Hallod, megint meg se sérült. Már 50%-on van a váltóm. Ez te javíts majd rá. Öngyilkos lesz ez a gép, bazza. Nem tudom, mit csinálsz volna nálam, tök jó működött. Jó, 8 gangos váltó volt benne. Szar ez, nem jó. Letolatok oda, figyelj. Így csak egy kicsit izélem, helyezkedek. Ez a pótkocsi, bazz, ez szerintem ez lesz a baj, hallod? Ez olyan nehéz lehet az a pótkocsi. Jövök, mindjárt várjál, more. Szerintem üresen vagy 4 tonna az a pótkocsi irányézésre. Be akarok oda tolatni olyan promódon. Amúgy ezzel lehet tolatni? Mert nálam nagyon nem úgy néz ki, mint ami tolatna. Mivel? Pótkocsival. Tolatok. És... a földön van? Hát hol lenne? Hát, mert nálam megakad a hátsó kerék, és így elkezd szágasulni, csak azért mondom. Igen, a földön van. Várjál. Jó. Milyen jó leszek. Egy pillantás. A következő részektől már rendes darúzás is lesz, nem csak ilyen iki-hoki. Kíváncsi vagyok, ezt amúgy jól szinkronizálja. Most látod, hogy hol vagyok? Hát most látom, de kurva messze van. Persze, na várjál, mindjárt adok. Hát most fölötte van, nem? Most itt vagyok a híd mellett alul. Jó, állj. Húzz vissza egy kicsit. Beledobjam, vagy beletegyem. Tedd bele szép, hát nem is ott, nincs fölötte, he. Mi, nálam föl, Akkor figyelj, én navigálok, mert nem lesz jó. Még jóval vissza kell, a híd mellett van közvetlen a pót. Teljesen vissza kell húzni. Még jó, hogy nem dobtad le oda. Fazalad volt. Na most beledobod, most kurva jó lesz. Na hát erre kíváncsi vagyok, de hanem pont mellette van. Figyelj, nagyon jó lesz. Pont beleesik? Pont beleesik. Dobd el, én meg elkapom. Tessék, benn van. Oké, okay, én nem látom. Nem? Nem. Akkor add le. Estébe beled, elkaptam. Olyan, megindulunk még ma, vagy mi van? Mármint ezt magamnak mondtam, vagyis a gépnek. Láttam. Láttam, hogy rúgattad a kereket oda a game kapocshoz, vagy mi az. Oké. Okay. Game kapocs, az... Ranc. Ide be. Oda be? Ide. Ja, tényleg, aha. Na, jó, mindjárt megyek. Bazom, ilyenkor mi történik? Hallod, padlógázt nyomok és állok, áll egy helybe a gép. Szerintem lehet, hogy javítanom kellene azon a 50%-os váltó, mert nagyon kén.
Mindjárt javítok. Hát lehet. Mindjárt javítok magam. Ennyit kellett hozni? Igen. Hát nem hiszem el, nem tudtak volna kijönni érte ezek? Parasztok ittben. Ez egy nagyon trékű, de amúgy igen. Jó mellékküldi kis pénz azért, de... Hát ez borzalom volt. Ezt nem tudom ki volt, aki megtervezte. Na, megjavítottam magam egyébként. Sőn. Na, merre megyünk? Tovább a hídon? Igen, átmegyünk a hídon. Azt megyünk egy darabig egyenesen, igen. Ez... megőrülök ettől kabasztuk. Jó, mindegy, most már tudjuk, hogy amúgy az a pót, akkor nagyon nem jó multira, mert... Ez nagyon brutál nehéz szerintem. Nem brutál tudom, nehéz, meg rohadtul nem ott volt nekem. Ja. Jó, hát én nem láttam rajta se a téglát. Egyébként ez a kamasz szerintem jó lenne, csak ez a pót. A kamasz az nálam tökéletesen működik. Van benne akarat. Csak amikor így fölfele akarsz menni, akkor szerintem az a, erre a pótra nincs fölkészülve ez a váltó, meg a többi. Lassítok. Kövek megdobnak, azt bebudor ki, de a tóba mit csinálsz? Nem tudom. Kioszhatnád a nagy darut, mondjuk. Boruljál bele a tóba, te azt a nagy maszt azért be kéne rakni. Oké, hogy OP, de mit tudom én, valamikor azért... Mi azt a 40x kerekeset? Aha. És mondjuk közlekedni nem a legildomosabb vele. Nem gondolom, mármint ilyen szűk utakor. De biztos elmegy mindenhol is, nem? Te az utat csinál. Ja, igen. Meg ezek a két életűek is érdekesek lehetnek. Majd a sorozatban szerintem berakunk ilyen extrém járműveket azért. Jó, nem az, hogy OP legyen, meg nem, hogy kihasználjuk ezeket a... az előnyeit, hanem hogy szerintem rohadt érdekesek tudnak lenni. Majd... Jó, erről még dubálunk, de ahhoz DLC is kell. Igen. Nem a két étűhöz, van olyan pálya, ahol van komp. Hoppa. Vagy mi a tököm? Komp. Ha? Aha. És ki kéne próbálni, hogy a két étű jármű működik-e tényleg, vagy csak azt mondják, hogy két étű. Működik. Én tesztelgettem őket. Mert érted, hogyha olyan nagy távot, mint a komplet tud menni, akkor oké. Működik. A izébe, videóban is teszteltem. Ilyen, ja, tudom, láttam ott valamit. Szerintem nem ér le a kereke ott, hanem konkrétan az úszik, úszóképes. Na mindegy, majd még erről úgyis megvizsgálhatjuk. Ja. Most egy darabig ez a modpack lesz. Megnéztem a kézt, amit beszéltünk. Hát az már régi verzióban működik csak. Traktor? Aha. Ja. Amúgy lehet az bugította be a járgányaimat, mert betettem, hogy megnézem, nem volt benne, és háttérinformáció, amikor följöttem most a Keeperhöz, egy darab módom nem volt meg. Igen. Úgyhogy amikor írjátok többen, hogy jönnétek játszani, hát arra készülnétek, köszüljetek fel, hogy minimum egy jó pár perc, hanem óra szívás, amire össze van szedve egy ilyen multi indítás, néha. Meg hát őszhaj száll a tömkeleg körülbelül. Hú, hát ez a pót szerintem, ezzel úgy kicsesztem magammal, apám. Kövesd az utat. Oké. Okay. Én itt összetöröm a tököket. Te basszus, nem megy a felvétel. Ne kúrjál fel. Most ez a baj, most ezzel meg tudtál szopatni, mert nem indítottam el magamnál pénztartalékot. Ez jó. Kövessem az utat, te hova tűntél? Tököket török. Jó. Isten. Nem tudom, hogy állok az a csimmentel, de jó lenne már. Dobtam neki egy highway-t, most megindulok apám. Hát azt látom. Ott vannak bent tökök. Ja, ott volt ebben, bal oldalt? Aha. Hű, bazze. Te a kerekeiden közlekedsz? Aha, csak néha megakad a villa. Akkor én tudod, hogy látom, hogy így az oldalon mész, mint az őrület. Merre megyünk? Jó. Egyenesen?
egyenest, kicsit feljebb emelem a villát. Tudod, ezért volt probléma, hogyha beleér a villa, akkor nem. Aha, nekem itt azt mondták, hogy nekem itt végem. Na úgy, merdük. Szerintem belemész abban a nagy sárba? Én akkor én lekapcsolok, inkább megyek itt a szérül. Gyere! Ne féljé! Én itt a szérül akarok venni, félek. Hát ez a komoz, ez szerintem az a porkocsi, ilyen úthenger kerekei vannak, ez nem volt egy jó ötlet. Tankolnod kell? Tankolnom? Megettem eddig, 200 liter üze vagyok ott, amíg ide elértünk, elmondom neked. Akkor kell. És 170 liter van. Akkor kell, ugye? Én itt föl fogok menni tudni, vagy tudnak tudni menni enni, vagy nem tudom, mit csinálni? Igen, tudni menni föl fogsz jönni. De segítek. Te rohadt élet, hallod ilyen izé? Direkt most az ilyen... A Tátra ellen, ugye? Vagy a Tátra miatt egy ilyen revansot kaptam, hogy ezzel a kotlával kell szenvednem. Nézzük egy belső életet. Én lepróbáltam, az egy jó gép volt. Megrontottad. Izé, belső életben jól néz ki. Körülnézik. Tudok aludni, van be ágyikó. Te, itt van egy üzemanyag tartály, hallod? Hát ezt mondtam, hogyha kell frankolni, akkor itt tudunk. Na. Még szerencsére jöttünk akkor. Hát tudod, jó, hogy, itt jó, hogy észre minden meg van tervezve. Valod, jó, minden hogy, meg van tervezve. Még jó, hogy észre lettem. Na. Fuel station. Nem tudok beletankolni nekik? Nem abban fordítva csinálom. Nem, itt nem tudsz. Kezd lemenni a nap. Nem? Nem baj. Azt mondták, hogy legyen este. Egyébként jó megolvastad a kommenteket darúzás közben. Ja, annyira elkapkodtad, mint az állat. Gyors voltál. Bocsánat. Közben megnézem a kommenteket, amik fölküzdöm magam ezen a lejtőn. Megnézhetem. Rácsatolok, aztán izé, fölrangasztok, aztán megnézem. Nézegesi. Várjál. Ja, nem a Pornhub, másik. Igen, most a másik kell. Nem, most nem a sárga YouTube kell. Arra megyünk jobbra? Aha. Oké. Okay. Igen, csak gyerekek, nézek kommenteket. Az utolsó videó alatti kommenteket olvasom, de csak 10-en írtak. Látod? Most lehet, hogy volt olyan, aki gondolkozott rajta. Írja a kommentet, írja a halál. Nem is foglalkoznak vele. Aztán most meg benne, itt vagyunk, ugye? Komment szekció, olvasás. Pedig közben. Elmondtuk a legutóbbi részben is, hogy majd csúszik egyet, mert elszámoltuk magunkat. Na figyelj. Ez időben. Na akkor jön az első komment. Melyik oldalról vannak a modok? Jobb. Jobb oldal. Vagy mondjam. Hát én nem tudom, úgyhogy lehet, hogy jobb, ha te mondtad. No, most, no, le. Nos. A modok nem oldalról vannak, hanem a játékon megtalálható mod menüben. Az összes mod megtalálható, szinte. Egyébként, hogyha oldalról akarjátok leszedni, a SnowRunner a mods.io oldalt használja, és ott megtaláljátok az összes modot. Egyébként a játékban található mod menü össze van kötve a mods.io-val, és hogyha bejelentkeztek a mods.io-n valamilyen platform, ahol megvan a játék, összeszinkronizálja a modokat. Igen! Tehát játékon belül is tudjátok a modokat kiválogatni a mods menüben, de hogyha felmentek a mods.io-ra, akkor... Ahol több kép van egyébként, mint igen, in-game. Ott érdemesebb, és akkor ott rányomtak, hogy subscribe. Te kihúzod a fát, mit csinálsz, Moré? Téged akartalak. Tudom azt. Ne. Azért megint valamit. Mi történt? Ja? Ez az éjszaka, ez nem barátom nekem. Nekem... Te mit húzok én most? Én is húztam a fát, meg te is szerintem, úgyhogy... Jó, én egy kicsike fát húztam magam után. Milyen jó menni. Na, most oké vagyok. Én azt sem tudom, merre járunk. Hallod? Hát itt most van egy szép tavacska.
És ez vagy kell, bocsánat. Ez jó nekünk? Erre van a elakadt jármű. Olyan tehetetlennek érzem magam, hogy lenesen szégyen van itt számomra. Na mondom a következő kérdést. A két póttal annyi a baj, hogy mivel a hátsó pót csörlő mam, magadat nem tudod húzni, ha elakad. Igen. Ez egy jó megfigyelés, igen. Igen, ez kellemetlen. Igen. Igen, ez... Ja. Ennek nem tudok mit mondani. Perfect. Hát én nem. Zsolt Sebő volt egyébként, ő kérdezte. Az előző kommentet, meg Sub-Zero volt a modos komment kérdezője. Lehet ilyet csinálni, amikor ilyen hosszabb szenvedések vannak, hogy felolvashatjuk a kommenteket. És akkor... Fölküldiknél több lesz amúgy. Úgyhogy srácok, nyugodtan. Nyugodtan kommenteljetek, aztán beolvassuk. Bundi haverom, ő személyesen ismerem. Szevasztok srácok! Jóféle lett a videó ismét. Jó látni MTZ-ket, hogy szenvedtek velük. Csendben jegyzem meg, úgyhogy volt szerencsém MTZ-vel kiközelítőként dolgozni egy ilyen szerelvénynél. Az alsó vonópados megoldás ráadásul hosszabbító lapokon nem egy életbiztosítás. A felső vonópad lenne a faszább. Tudom, hogy a játékban nincs ilyen, csak más csak a verzió, ezzel kell beérni. Csak így tovább, legjobbakat nektek, hatalmas pacsi, üdv Bundi! Ja, köszönjük szépen. Ő egyébként pont egy ilyen 82-es MTZ-vel dupla kerékkel szokott erdőn dolgozni, még szokta mutatni a képeket. Biztos élőben is eléggé szórakoztató lehet, nem? Elszakadt. El tudom képzelni. Elengedtem. Oda kéne bevenned amellé, hogyha nem éled el még. Ja, ezt kellene fölvennem? Aha. Restartot nyomjak? Hát ne restartot, hanem tracket. Ja, oké. Okay. Igen. És hol van itt bármi is? Hát melletted van a... Ja, ott van. Aha. Nem volt elég föltüdő? Nem, mindenfele néztem, csak arra nem hallod. És ezt megjavítsa? Meg kéne, igen. Pótkerék van elég állítólag nálad, mert abban 60. Aha, elhasználtam a 3-at. Na, hagyjál már. Új, na várjál, aztán akkor ezt... mit kell nyomnom, barjá? Megjavítani. Voroncs. Oké. Okay. Repair! A wheelek megvannak, minden megvan. Bazek, 3 darab javításpont hiányzik. Nem ám. Nem volt vicces. Tudom. Szinkronizálja azért lassan, de szinkronizálja. Látok mindent. Na, mindjárt. Tankod meg. Az lesz. Oké. Okay. Ez nehezen megy nekem nagyon. Az MTZ-t mindent kiválasztok, hallod? Fúra kell tankolnom? Megvan! Yeah! Nice. Siker. Kicsit vissza tudsz tolatni? Persze, csak várjál már, mert én megvadulok ettől az éjszakától. Nem látok. Meg ráadásul... Hitték az éjszakát, aztán meg elpölgettek. Hát de valahogy reflektorok a szemembe izének, belágítanak, szerinted nem látom a monitort már meg. Na menjünk, induljunk már meg, mi van már? Nem tud tolatni, négy kerék pörög, difizár, minden van. Nem megy ez így. Akkor előrefele mennyi? Előrefele? Miért? Igen. Megyek. Várjál. Hadd kössek rád. Rajd van. Ez az. Ez az MTZ egy kicsit, nem tudom. Kezd egy kicsit durván viselkedni. Keresztbe elfordítja a kamasz. Hát mondjuk nem. Mondjuk olyan fossárban vagyunk, hogy az egy őrület.
Jó, de most ez az MTZ van, nem az a kis MTZ, hát ez ez már a dupla kerék. Szét van gyurva. Hát ez már tapasztalt járgány. Na figyelj, olvasok egy kommentet meg, jó? Jó. Roland írja, legyen este, ne pörgess bele, Keeper. Volt egy kis ideig. Igen, volt este. Nehéz út, vagy könnyű? Nehéz. Jó. Te így ismered fejből ezeket, ezt a mapot? Megőrülök. Na, Tibor Andó kérdez valamit. Ez lehet, hogy most nem tudjuk teljesíteni. Legyen Farming Simulator 25. Hát azt most nem tudjuk teljesíteni. Az most nem jön be. Zsolt sem ő... gondolkozunk rajta, mert érdekes volna, nekem is fut. Ó, mondtam, hogy tök jól van optimalizálva. Zsolt Sebő írja, sírva nem ettem a végére, legközelebb Robi kapával. Ben van a Robi kapa egyébként, szerintem. Sajnos ben van, igen. Lehet, lehet vele. Húha, meg megy a Robi, odébb van. Tud neki. Mit akartam még mondani? Igen, a következő kommentelő Viola Bence, nem fogom felolvasni a kommentjét, mert mindig ilyen alpári dolgokat mond, ír. Igen, nagyon rosszul kommentelek. Igen. Meg valaki írt egy időhöz kötött, 30-54-kor nehéz a sofőr. Hát ott borultam meg elsőnek. Igen? Jó, akkor aha. Jó, azért volt fej, hogy te voltál akkor nehéz, azért. Volt fáj nehéz az MTZ. Erre. Jaj. Csörlöz rám. Megyek. Rajtam, hogy... Nagyon megyek, hallod? Ezen? Pikpak. Most figyelj, elengedem, mert szégyenbe varadok, hallod? Hát jó. Nagyon benne az akarat. Na. Követlek téged. Lehet, hogy előzni fogok, vigyázz. Húha. Azt írjátok majd meg, gyerekek, hogy akarjátok-e ezt a fészkemet? Vagy nem? Hogy itt élvezkedik. Egyébként ez nem jó, mert még szerencsé ezelőtt nem volt fészkem. Ezelőtti részben. Pedig oda kellett volna. Mert első időszakban végig sírva rögtem, a másodikban meg ilyen nagy vizek gurogtak volna. Meg ilyen elkeseredett arcom lett volna. Hogy megy ez? Pedig nem is húzol, látod? De rád vagyok csörlözve azért. Ja, húzol? Ja. Na, addig, amíg innen kikecmergünk, olvasok egy kommentet. Vannak helyzetek, amikor fontos a kontextus. 26-29. Ez lehet, hogy valami felállítás, vagy ilyesmiről volt szó. Igen, valószínű. Van egy olyan érzésem. És írta az... István Domonkos. Sziasztok! Szia! Hello! István! Pesta! Ezért SnowRunner tőlünk csak képpel és hanggal együtt nézzetek. Főleg ha borulunk, mert akkor vannak azért félreérthető mondatok. Ez a nehezebb útvonal? De csak a kezdődik. Ja? Nem lehet választani már a könnyebbet? Hát, már nem. Ja, nem. És hát még lehet, de hát nem áll. Lassan kifogy az üzemanyag, de még van 7 liter. Hagyjál már. Van nálad vagy 400 liter amúgy. Ja? Ki kéne engedni? Könnyebb lenne a jármű akkor? Hát ne engedd ki, mert nekem is kéne azért. Ja? De egyébként szerinted van hatása, hogyha tele van mondjuk a... tartály, vagy nem? Biztos. Biztos van. Főleg a nagyobbaknál. Hát furcsa lenne egy ilyen több ezer literesnél, hogy nem befolyásoló tényező lenne, nem? Vagy nyomod is a gázt? Tudom neki, mind a süget a kekszet, hallod? Itt pörögnek a kerekek. Egy helyben. Jó beválasztottad azt a pótot, szerintem az nagyon, ez nullára teszi a kamasz körül, köbben. Egyébként tuti. Hát ez a pót nem lenne rajtam, szóval előzni. Kell nekünk ez a pót még?
Még egy küldi, ez kéne. Na jaj. Jó. Neked megvan az a DLC, amelyikbe lehet gazdálkodni, ugye? Igen. Fiú, én azt ajánlom, ja, csak akkor ugyanez a mentés menne. Át tudunk menni arra a mapra majd, hogyha esetleg nekem is meg lenne? Persze. Hogy ha ezzel végzünk ezzel a mappal, csinálhatnánk egy olyan, egy ilyen kis kitértőt. Hogy megnézzük ezeket a farmos dolgokat. Ezzel a mappal, mint négy map. Nem, ezzel a régióval akkor úgy mondom. Szóval meg lesz. Na, és akkor megveszem azt a DLC-t. 8-as, ugye? Vagy Season? Igen, 8-as. Aha, és akkor ide, és akkor megpróbáljuk. Egyébként hallod, leakasztasz rólam? Nem is megy a gépem! Az olyan, még ha lazán tartod is azt a drótkötelet. Na, mizu? Hát kövek. Egy gizés út. Jó ez, adjad neki. Az olyan ismerős ez a terep. Na jártuk már itt egy párszor, igen. Te, lehet, hogy visszanézek egy videóval előbbre, és akkor megnézem a kommenteket ott is. Ha már egyszer... Ja. Mert ebben... Mondjuk sok lereagálta az kommentes ez az videó. Ja tényleg, basszus, igaz. Akkor majd írjatok kommentet ez alá, és akkor kövi videóban elolvasgatjuk. Egyébként elég olyan kreálkos hangja van ennek az MTZ-nek. Néha, mint hogyha így beakadna, vagy nem tudom. Hengerfejes kezd lenni, vagy... Csodák szó. Néha elfárad, igen. Ezt a pótot kellett elhoznom. Hallod, vannak ilyen extrém könnyű kis aranyos kis pótok. Én elhozok egy ilyet, 32 kerekű réval volt. Hát ez ne legyen egyszerű. Ja. A köveknek milyen fizikája lehet? Szerinted egy ilyen homlokrakodóval föl lehet pakolni bordkocsira? Hát ezzel az villával biztos nem. Nem, hanem egy másival lenne olyan. Meg lehetne csinálni amúgy, de mint mondtam, a presetnél visszaállítja a mapot. Ja, tényleg. Tehát hiába szedjük össze, ugyanott ott leszne. Ja, lehetne ilyen challenge, hogy mapon az összes követ összeszedjük. Nem? Nem tartod a sokáig. Á, nem. Egy részbe. Átvizsgáljuk. Vagy egy pótkocsit. Egy részbe? Aha, persze. Vagy tízbe. De azt jó, akkor nem lehetne kilépni, mert akkor reszetel, úgyhogy... Nem, egy pótkocsira. Az lenne a challenge, hogy öt után kilépünk, az túl jó. Ja, és jó az, mert ilyen végtelen, infinity. És sorozat. Egy pótkocsival össze kell szedni. Úgy nálam egyáltalán nem forognak a pótnak a kerekei. Tényleg? Várj, az nem van szóval... olyan, hogy külön be tudom húzni a kézipéket, most be van. Kiengedjem? Lehetne Mártama. Nem, egyébként nem. De az ajtókat mondom, le kellett volna nyitni, az itt a baj. Nekem az a feladatom, hogy kínozzam Bencét. Az el kell ott a Snowman-ben alatt. Hülyeségeivel. Van egy jó ötletem. Mikor így kezded, akkor már tudom, hogy ez... Ez a kavicsos ötlet, ez tök jó. Majd írjátok meg, összeszedjük a köveket, vagy ne. Mármint úgy, így tudom, egy pótkocsival. Vannak azok a hatalmasak. Hú, de jó lenne, ki lehetne szállni, mi? Bőrdából. Szkavicsot felszordítani.
Kislapátta, nem? Igen. Arra gondoltam amúgy. Mint a shoulder-t így hányni föl. Fú, basszus. Na, ott vagyunk már? Törpapa? Nem. Messze van még? Az egyik ma nincs. Te hallod? Nincs is ekkora ez a map? Már hova megy ő? Átmentünk egy másikra. Most én nem is nézem meg a mapot, mert már az egyik sarkából a másikba megyünk, vagy mi történik? Igen, amúgy. Azt a betyár úristene. Hát az a olyan... lenti sarkából jövünk a fentibe. Ne, és még ráadásul átlóba is? Aha. Jézus úristen. Itt van egy time triálos. Gyorsan megcsinálod meg. Persze. Na, gyere, menj ezen az úton tovább, jó, én meg tankulok. Jó van. Hol tankolsz? Van itt valami? Van nálam benzin. És ja. Plusztank. Itt az oldalán. Ez a vége, bazza. Fölkészültem. Már hoztam magammal szubanyát, mert... Az MTZ az így jól néz ki. Meg még át is festetted, tessék. Wow. Jajjaj. Jajjaj. Itt pedig... Mondom, taszítok rajtad egyszer, azt lesz borulás, de nem sikerült. Nem, akkor nem taszítottam óra. Nem értem oda időben. Most úgy, hogy gyors vagyok, meg tudom akadályozni a borulást. Meg hogy? Kiteszem a darunak a lábait. Tényleg, ja. Na, tételezem, hogy az a kavaz így nem fogja kihúzni azt. Melyik? Hol van? Miért van valami jármű? Az? Hát, simán. Vagy neki mész? Megpróbálod? Én kiúszhatom ezt ide, vissza kell vinni a falamra, tudod ahol. Ja, várj, megnézem. Úristen, gyerekek, kép. Nézzétek meg, ez ám a tervezés. Innen jobb alulról följöttünk bal felülre. Erre... Egy részben így lehet megcsinálni. Igen. Na, nem ám izé van. Underwater lesz, help me. Hát, abban a kabinban underwater van. Ez az MTZ az nagyon, nagyon jó, ezzel a... És én nekem merre kell mennem, bazza, mert én követlek minden neked? Jó gyerek, meg kell fordulni, bazza. Ki kéne menni az aszfaltra? Az aszfaltra, oké, megyünk az aszfaltra, most akkor... Én meg addig ezt elviszem. És hova megyünk most utána? Kimész az aszfalt, és látsz ott egy Drowned Brick nevű küldit. Ah, igen, megyek, oda menjek? Nem, látod mellette a bricket, ott a tóna. Igen. Oda. Ott a brick. Hát, jó van, oké. Megyek is. Meg se várlak. Jó. Csak tudnám merre. Ugye. Arra van az út. Egyenesen. Hát ez kösz. Igen. Út, tudod. Idézőjebb. Hallod? Hát ez nem jó. De miért nincs eső úgy? De miért nincs eső újabban? Azt mondd meg nekem. Kikapcsolt az esőt? De tényleg, hogy a trágba? Vagy hogy mondják szépen? Hogy a picsába? Hogy nincsen? De ezt a küldetést, ezt nem kell volna felvenni? Ezt te csinálod? Meg tudod csinálni? Én felvettem, ugye mellékküldéket én is fel tudom venni. Ja, oké. Oké. És most már tudom, hogy ezt nem a fönti parkingba kell vinni, hanem a falamba. Ja. Hát olyan nem történt, hogy rossz helyre vittük, tudod? Nem. Ilyen orbitális hibát mi nem követhetünk el. Te hallod, itt úgy jelöli, hogy az út az víz alatt van? Ezt jól látod, igen. Te elküldtél engem erre. Azt a bőtyát. Hát... Mivel arra kell menni majd. Meg azt mondta, de nehéz úton jöjjünk. Izé van, ki meg a szenvedés, hogy mit tudom, hogy van. Azt nem tudok itt elmenni. Ez a pótkocsit, ezt...
Miért kellett ezt választanom? Olyan jól nézett ki. Igazából olyan. Csak használom. Vagy használhatatlan. Hát nagyon durva. És kettő szlotos. Meg ráadásul ilyen pici kerekei vannak. Az még a pláne, hogy legalább lenne, vagy 80 szlotos, érted, de... Ja. Használhatatlan sajnos. Hát, érkezek ám majd egyszer. Na, minden oké? Hogy nem. Már mentem egy csomót. Így körülbelül nem, null, semmit nem megy, hanem amennyit csörlőzöm. Jó, hogy felraktam rá a 36 méteres csörlőt. Azért ez így elég OP. Valamint a legalább Ja. Legalább csörlőzni tudok. Ez full tehetetlen. Ez nagyon durva. Amikor csörlődök, akkor haladok, amúgy meg semmennyit. Igen, mondjuk lehet, rakok egy difizárat. Ah, mindjárt jobb. Kár, hogy nincsenek benne lánctalpas járművek. Meg hogy nincs is megoldva, hogy lehessen. Ez szomorú dolog. Azért egy ilyen offroad játékban lehet, hogy lenne helye. Hát sok minden nincs le jól izélve, csinálva. Ugye traktorból is nagyon kevés van. Hiába van kész szezon, ami már traktorokat is tartalmaz. És izé, a modok is nagyon kevés a traktor. Na, meggyűjtöm. Úgy lehet, hogy azt írnák, hogy ez az MTZ OP. Írják is itt, de Zsolt sem ő fogja írni. Biztos. Viszont nincs, hogy a diffi csak lóba lehet kapcsolni, amúgy tulajdonképpen azzal, hogy elhúz bármit, elég kis tempóval, kompenzál is. Uh-huh. Amúgy meg úgy járnak a kerekei, diffi nélkül, hogy csak na. Ja, akkor nagyon rúg, arra van? Hát rúg, igen, nagyon rúgos. Itt van fent a dobban egy traktor, azt hittem te héttel ezzel ott. Egy ilyen roncs traktor. Hát még nem. Mindjárt most érek be a izére, csak ugye itt hagytuk a pótokat. Jó, én meg közben elhelyezkedtem. Iszonyatosan profi módon, sőt, még lenyitom a izét is, a jobb oldali ajtót. Mondom, a jobb oldali ajtót. Addig olvashatsz kommentet, hogyha régebbi videókról, mert nem mindegyikre reagálta. Na, nézek akkor. Várjál, milyenekre? SnowRunner videókra gondoljunk? Jó arra, igen, tudom. Na, nézzük akkor. Előző SnowRunner videók komment szekciójába fogunk belenézni. Ez előző előtti, nem? Igen, előző előtti. Amikor még azt hittük, hogy ez egy jó móka lesz.
Jaj, az a baj, ezeket olvastam, beolvastam, úgyhogy lehet, hogy inkább azt kellene csinálnom, hogy visszamegyek egy részt még, és akkor megnézzük ott. Hallom, közben meg jön az MTZ. Érkezek, igen. Hallom a hangot, de milyen távolról is. Te Isten! Aha, ott ilyen szó van, oké. Okay. Itt volt egy érdekes komment, én azon nagyon nevettem. Itt jó a mikrofon hangja Bencének. A csatornáján pedig elég rossz. Hát azon én is nevettem, mert nincs fönn egy videó sem a csatornában. Valakivel összekevertek. Ki videós Bence? Lehet, hogy azt gondolták, hogy egy nagy videós vagy. Vendég szerepel, szlálom. Nincs Bence? Videós, nem tudsz? Hát, nem nagyon. Most nem ugrul be egy se. A pótot hol van amúgy? A pótom benne a vízbe, így mögöttem. Mert? Mert nálam kim van a parton. Nagyjából ilyen... Ja, itt van valahol. Menjél fölé, aztán mondom, hogyha jó. De előtte addig ne dobd le. Várjál. Kicsit hosszú a gény. Te, izé. Jó, oké. Okay. Most van alatta nálam. Nekem másik oldaladon van, bal oldalad. Nem a... Baló? Nem, ott van. Pont, ha eldobod, nagyon jól lesz. Oké, okay. Rim of Cargo. Mehetünk is. Jó. Hova a buszba kell vinni? Ezt? Be a warehouse-ra. Be a warehouse-ba. Warehouse-ba, ja. Nagyon fasza. Hát akkor csapjuk neki. Figyelj! Ne legyünk izék. Van egy erőemelő. Ki szokta mondani, tudod, hogy nem vagyok valamicsoda. Igen, nem vagyok B. Én jelöltem egy olyan útvonalat. Ez a warehouse az egy... Nem. Tudom, melyiket jelölted. Nem. Akkor nem tudom, melyiket jelölted. Milyen Béla? Mindig elfelejtem, hogy milyen Béla mondja. Kati Béla. Kati Béla! Nem. Tényleg! Följön? Föl, lehet, hogy kell majd segíteni az udvaron. Mert megjelöltem egy tök jó udvaron. Itt van milyen árok van? Árok. Ezt az egyet csináljuk meg, és akkor meg is vagyunk? Hát ez van utolsó mellék. What? Igen! Tök jó! Már hármat megcsináltunk. Na, figyú! Mennyi, mert aszfalton valószínűleg gyorsabb lesz. Mindjárt becsapódik jobbra. Igen, és ez baj? Nem. Ez a... valahogy éreztem, hogy erre akarsz jönni. Nagyon egyébként ez nagyon szenved. Kíváncsi vagyok, le fogok csatlakoztatni, és megnézem enélkül. Itt vannak a méheid. Júj! Apa! Van egy kis baj. Én nem mentem neked nálam. Nálam nekem mentél, nem ám egyébként. Várjál, nem. Nincsen ízű csatlakoztatási pont fönt ezen a szaron. Csak alvázom. Nem baj, alvázom jó, hogyha van. Ó, geci. Mi a stájsz? Mit csinálsz a pótkocsimmal? Hát... Most lehet, hogy ide beálltál. Mit szeretnél velem csinálni itt? Meg akarok fordulni. Ja, hogy? Ott van mögötted a fa. Hogyha...
meg rajtam autón a csörlővel. Ne szórakozzon vele! Na, hát ez jó, nem hiszem el. Mi van? Várjál. Beszorultam. Autónom csörlőn van. Hát most látom. Szerintem akasz le a pótot. Jó lesz, ez figyeld. Csak ideje, küzdjed magad el egy kicsit orrébb. Oda né! Juhúj! Nem is vettem észre, hogy izém van. Ilyen jó csörlőm. Na, lehetünk. Ez a szar tégla meg leesett. Hát pakkod. Ugye én nem látom, hogy hol van. Minden oké, meg vagyunk. Muszáj le, menjünk be hátulról. Hát itt megyünk. Gyere erre. Megyek. Megindult. Nagyon megy. Mennyi nem fák között valahogy. Oho. Oké, megjöttünk. Na én ezt lekapcsolom ezt a szart, és kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni vele, mert agyfaszt kapok ettől. Na. Most ugyanitt visszamegyek, megnézem. Hol mennyire dinamikusabban indul is. Jaj. Hát a difizár nélkül fölmegy ilyen helyet. Úgyhogy a pót az egy, nem volt egy jó választás. Hát, az nem. Ugye belegállok egy nagyobb vízbe is. Úgyhogy difizál nélkül minden nem megy át, tök jó. Port nélkül mondom, nekem is jól ment. Na, most ide... Szió megmondta, azt ide úgy beálltam, mint a gerály, hallod? Ja, mondjuk én kövek voltak előttem. Na jól van, oké. Okay. Akkor... ennyi volt a mai evangélium? Igen. Oké. Okay. Jól van. Akkor innen várunk benneteket. Mit csinálunk a következő részbe? Fölküldizünk valamit. Igen? Jól van, oké. Okay. Megírjátok meg, hogy van-e kedvetek megnézni akkor azt a... milyen? Farmingos mezőgazdasági mapot és különböző műveleteket. Elvileg ott ugye lehet kultiválni? Meg mit lehet még? Hát ott lehet kultiválni, vetni, meg aratni. Igen, és rendesen megnő? Vagy pedig mindig máshol kell ezt végezni? Hát úgy nő meg rendesen, hogy ugye kész a stage, akkor növekedik egyből. Ja, aha. Értem. Ez tök jó. Oké. Okay. Okidoki. Na, köszönöm a figyelmet. Neked is, Bence, köszönöm, hogy itt voltál velem. Igazán nincs mit. Isten veletek. Csá! Szevasztok!